Február végén tragikus hirtelenséggel hunyt el dr. Merkel Lotto, nemzetközi hírű tudós. Hát szerencsére tavaly még együtt tudtunk működni, és az utolsó esemény ugye szeptemberben volt, amikor a lepkék és boroszlánok a Tétény fennsík védelmének 20 éve könyvünket bemutattuk a Cifraházban. Itt volt Otto, tartott egy előadást az ő területéről, a bogarakról. Hát ugye ő a bogaras ember volt, hát a fennsíkon is, a Dunaparton is jelentős értékek vannak, bogár rovartani szempontból is, és hát így a könyv volt az utolsó közös munkánk, tavaly készült el ilyenkor, tavaly tavasszal. Ő adta a címét is, tehát a lepkék és boroszlánok, mert ugye a megfelelő fejezetet ő írta. A végén még a lektor is ő volt, szakmai lektor, nyelvi lektor, nagyon jó volt vele együttműködni. Kastély Múzeumnál ott van egy nagy tábla, Dunapart természeti értékei, abban is közreműködött, ugye kiadtunk annó egy kis füzetet, meg hát sőt készült egy nagyon részletes felmérés a Dunapart értékeiről. Annak az egyik fejezete az, hát kifejezetten a rovarokkal, bogarakkal foglalkozik, miután a Dunapartnál az tulajdonképpen az egyik fő érték. Ott a botanikai értékek annyira nem izgalmasak, hanem maga az élőhely, az ott élő állatok, rovarok, őserdei viszonyok vannak lent a Nagy-Tétényi szakaszon. Gergely Attila botanikus is megrendülve emlékezett vissza dr. Merkel Lottóra. Utóbbi időben többször fölbukkant bennem az első emlék, amikor az Lottót láttam. 16 éves koromban gimnazista voltam, és a Magas Tátrában voltunk egy gyűjtőtáborban. Ezt akkoriban az állatkerti vetélkedő korosztályos győztesét vitték el egy ilyen nagyon szép gyűjtőtáborba. És bevillan nekem az, hogy nagyon imponáló volt már akkor Ottónak ez a szakavatottsága, ahogy mentünk, mozogtunk a terepen, és egy kicsit ez befolyásolta később a döntéseimben is valamennyire. Utána ugyanarra az egyetemre jártunk, ő pár évvel fölöttem, és aztán nagyon sok közös munkánk volt. Sokfelé az országban, ugye itt most a kerületben elsősorban a Dunapartot kell megemlítenem, amit végig értékleltárt készítettünk, végig jártunk többször az Ottóval, és persze itt a Tétényi fennsíkon is mozogtunk együtt. Nagyon érdekes, amikor egy zoológus meg egy botanikus együtt mozog a terepen, hogy ki mit néz, és ki mit lát, és milyen következtetéseket von le. Mindenesetre ennek én nagyon sokat tanultam Ottótól, mert általános zoológiai kérdésekre is azonnal tudott válaszolni, azon kívül, hogy egy bizonyos taxonokban egy nemzetközi hírű szaktekintélye volt, azért komoly rálátása volt más zoológiai kérdésekre is, úgyhogy én nagyon sokat tanultam tőle. Az elmúlt évtizedekben rendkívül sok természeti kincs került feljegyzésre a szakembereknek köszönhetően. Ottót még gyerekkoromban ismertem meg, de nem személyesen először. Én leginkább a munkáival találkoztam, különböző felmérésekkel, már akkor is nagyon sokat érdeklődtem a természet iránt, és hát nyilván miután ő egy igazi természettudós volt, és nagyon régóta, évtizedek óta
egy köztiszteletnek örvendő, nagy tudású, nagy hírű kutató volt, ezért előbb-utóbb, aki ezzel foglalkozott, hozzájutott valamelyik anyagához, valamelyik munkájához, könyvéhez, és tulajdonképpen így hírből ismertem meg először. A későbbiekben volt arra lehetőségem, hogy olyan területeken kutassak saját szakterületemen belül, ami elsősorban a madárvilág, ahol ő is a bogárvilágot, illetve hát az ízelt lábúakat kutathatta, és hát tulajdonképpen ott óhatatlanul összefutottunk terepen, és a későbbiekben, hogyha nem is egy mély barátság, de legalábbis egy nagyon kedves, kellemes élményekkel teli mély ismeretség alakulhatott ki közöttünk, amiből én rengeteget tanultam. Az, hogy ő a Természettudományi Múzeumban évtizedeken keresztül dolgozott, ugye nagyon sokáig a bogárgyűjtemény vezetője lehetett, nemzetközi utakon vett részt, ahol amennyire tudom, több hozzákötődő fajt is leírt, tulajdonképpen nemzetközi szintű munkát tudott maga után hagyni, és egy olyan örökséget, ami nemzetközi szinten is jelentős. Az én szűkebb kutatási területem, így a madárvilág, kicsit a botanika területén, ez főleg Budapestre koncentrálódik, és hogyha csak itt maradok ebben a szűk körben, vagy a szűk körön belül, akkor a Sashegy, illetve a Tétényi fennsík kutatása az egy igazán oszlopos és nagyon fontos kutatás volt, amit ő végzett a fővárosi természeti értékeken belül. Olyan fajokat tudott kimutatni, illetve olyan fajok állomány nagyságainak a változására tudott rámutatni, rávilágítani, vagy a bogárvilággal kapcsolatban az adott területeknek a jelentőségét felmérni, amit mások előtte nem tettek meg. Tehát még itt a városon belül, ahol úgy gondoljuk, hogy talán a természet nincs is jelen, még ott is tudott újat hozni, és főleg én ezeken keresztül tudtam Ottóval megismerkedni, és személyes kapcsolatot is kialakítani, és ezek nagyon izgalmas munkák voltak. Én úgy emlékszem rá, mint egy olyan kimért, higgadt, mindig higgadt úriember, aki elképesztően komor arccal tudott nagyon jó vicceket elsütni. Nekem mindig ez jut eszembe Ottóról. Azon túl, hogy úgy tudott beszélni az ő saját szakterületéről, ahogy talán senki, tehát nagyon közérthető volt. Mindig nagyon tűpontos volt, mindig jól használta a szakmai kifejezéseket természetesen, mindig nagyon jól formálta a mondatokat, de mindig úgy mondta el, hogy a leglaikusabb is le tudta szűrni belőle a lényeget, tehát ő úgy tudott ismeretet átadni, ahogy nagyon kevesen. Dr. Merkül Ottót mindenki szerette és tisztelte.